másik, vigyázz! Vigyázz! Hogy örül? Még egyszer! Gyerünk! Egy rendesen! Azt mondja, hogy rendesen. Szerintem ülj le és várd meg! Várj meg a Milyen volt? Brutális, olyan, tartani! Ennyi! Júj, én ki sem merem próbálni szerintem. Taníts föl! De még ide is kéne koptatni, úgy látom. Mert házadba is mentél. Mentek? Vagy húzott inkább. Hú, bazd meg. Na nézzük. Mehet! Hogy? Mehet! Jó! Ja. Jó utat! Miért nem engeded el? Mert az nem jó! Ez nem jó. Tele van a fászíve! Szerintem ülj le! Júj! Nem merem próbálni, vigyázz! Elengedtem. Elengedte. Gyerünk már még egyet! Mi a baj, kincsem? Opa! Fordítva! Szerintem gyere hátrébb. Sziasztok! Gyere! Nagyon jó! Gyerünk, gyerünk! Ne Nem, én bújtsd nem el! próbálom ki. Apukát sem meri ki. Apa sem meri? Hát, szerintem nem nagyon akarja. Nem fog rásni a... Nem. Ez. Ez 9-10. Menjünk vissza! Szerintem is.